a Kiskörúton, illetve a Bocskay utca belváros fele. A mindenki tenyérpályát szállítják jelen pillanatban. Forgalomkorlátozás mellett a rendőrség lezárja a keresztező irányú forgalmat, illetve megállítják a szemből érkezőket is. Túlméretes a szerelmény, nagyon lassú tempóban közlekednek, a Kossuth tér fele kérjük a járművezetőket, hogy álljanak meg és segítsék a haladást. A Bocskay utca bevezető szakaszán sáveltolással szembesülnek a közlekedők, egy sávra van szűkítve a forgalom, a Kiskörút fele, és a város területén több helyen útlezárás, illetve forgalomkorlátozás, ilyen a Deák Ferenc út, illetve a Kórház utca és a 38-as számú főútvonal ki- és bevezető szakaszán, illetve a Tokaj úton jelzőlámpa irányítása mellett közlekedhetnek, jelentős torlódás alakul ki napközben. Köszönöm figyelmüket, további jó utat! Sunshine FM. Csak jó zene. Reklám. Zenei sztárparádé az X-Caféban. November 15-én frenetikus klubkoncerten Lovasi Andrással a Kis Csillag. Vigyetek el engem is masuzni, srácok, vigyetek el innen, mert nem jön minden más. Jegyek korlátozott számban elővételben kaphatóak a Hotel Korona recepcióján és a Sunshine Rádióban a Szarvas utca 1-3 szám alatt. Utána X-Music DJ Baranyaival 16-án szombaton X-Music and School Party. November 22-én pénteken vendég a Fish. 23-án szombaton a Kerekes Band. Utána X-Music Party DJ Betős Annyival. November 29-én pénteken a többszörös évelőadója az Anti-Fitness Club. Utána DJ Baranyai, 30-án szombaton X-Music Party, DJ Betős Annyival, X-Café sztárparádé minden hétvégén. X-Music Party hajnalig! X-Café koncert és karaoke pub a belváros szívében, a John Bull mellett. X-Café, mert a zene bennünk van. Csökkentse rezsét havi 30 000 forinttal. Ennyit füstöl el havonta. Szokjon le ennek töredékéért, és pénze a zsebében marad. Ne várjon tovább. Változtasson életén most. Egyéni és céges leszoktatás lebonyolítását is vállaljuk. Bővebb információ www.füstmentesen.hu. Újboros livatoros, hozzánk jön, aki okos. Mártonnapi vacsoraest a Hotel Koronában. 5 borvidék, 5 friss bor a rendezvúzik, 20 borssív, 5 liba ételes remekével. Időpont november 15